Emlékszel arra a sorozatra, amit gyerekként vagy fiatalon néztünk, és ami valamiért mindig megnyugtatott? Aminek nem volt hangos drámája, mégis mélyen megmaradt bennünk? A Váratlan utazás pontosan ilyen volt. Egy kanadai sorozat, amely nem csak történeteket mesélt el, hanem egy olyan világba vitt minket, ahová jó volt újra és újra visszatérni. Ebben a videóban felidézzük, miről szólt a váratlan utazás, miért szerettük annyira, és miért emlékszünk rá még ma is. A sorozat története a 20. század elején játszódik, Kanada keleti részén, a festői Prince Edward szigeten. A középpontban Hattie King áll, egy határozott, mégis rendkívül jószívű nő, aki úgy dönt, hogy árván maradt vagy nehéz sorsú gyerekeket fogad be az otthonába. Ezek a fiatalok nem csak egy új házba, hanem egy új életbe érkeznek. Meg kell tanulniuk dolgozni, alkalmazkodni, felelősséget vállalni, és közben rájönnek arra is, mit jelent az elfogadás és az összetartozás. A váratlan utazás nem volt akciódús sorozat. Nem történt benne semmi világmegváltó, mégis minden epizód adott valamit. Egy gondolatot, egy tanulságot, egy csendes felismerést. Talán azért szerettük ennyire, mert lelassított. Egy olyan korszakban is nyugalmat sugárzott, amikor a világ már kezdett felgyorsulni. A sorozat értékeket mutatott, tiszteletet az idősebbek iránt, kemény munkát, becsületet, közösséget, és azt, hogy a család nem mindig vér szerinti kapcsolatot jelent. A karakterek hibáztak, tanultak, fejlődtek. Nem voltak tökéletesek, pont ezért voltak emberiek. Sokan mondják, hogy a váratlan utazás kedves sorozat volt. De valójában sokkal több volt ennél, emberi. Hattie King. A sorozat lelke. Szigorúnak tűnt, de a szíve mindig a helyén volt. Ő volt az, aki keretet adott a történeteknek, és akihez mindenki visszatérti akkor is, ha épp vitában álltak vele. Sarah Stanley. Egy érzékeny, intelligens lány, aki kereste a helyét a világban. Sokan magukra ismertek benne. Felicity King. Fiatalabb, határozott, modern szemléletű karakter, aki új színt hozott a sorozatba. Gus Pica, Olivia Kindale és a többiek. Mindannyian hozzátettek valamit ehhez a különleges világhoz. Nem volt felesleges szereplő, mindenkinek volt története. A váratlan utazás nem csak egy tévésorozat volt. Egy érzés volt. A délutánok, amikor hazaérve bekapcsoltuk a tévét. A csendes jelenetek. A természet, a házak, az utcák. Egy világ, ahol még volt idő beszélgetni, gondolkodni, figyelni egymásra. Sokan ezért nézik újra ma is. Nem a történet miatt, hanem az érzésért, amit ad. Ha te is emlékszel a váratlan utazásra, írd meg kommentben. Ki volt a kedvenc szereplőd, vagy melyik jelenet maradt meg benned leginkább? Ha szereted az ilyen nosztalgikus videókat régi sorozatokról és filmekről, iratkozz fel a csatornára, mert hamarosan újabb emlékeket idézünk fel együtt. Köszönöm, hogy velem tartottál. És emlékezz, néha jó visszatérni oda, ahol minden egyszerűbb volt.